rácok hozták be a Kárpát-medencébe, és hozták be vele a vörösbor készítési technológiát is, ami eddig itt ismeretlen volt. Hát a kadarka egy nehéz játék, egy kis ilyen kipusztult ez a szőlőfajta, én ezen egyáltalán nem csodálkozom, valóban hisztis. Hát ennek minden átad is, ha fúj, ha nem fúj, ha esik, ha nem esik. Nagyon nagy odafigyeléssel, nagyon gondos szőlőmunkával viszont csodálatos bort lehet belőle készíteni, aminek világon egyedülálló illata van. És a kadarka kell az alapja legyen a szexárdi bikavérnek. Kadarka nélkül nincsen bikavér, és ez képes megadni a borvidék egyedüli arcát. Július 23-át írunk, tehát a nyárnak a közepén vagyunk, de a Nero az már most kékül. Nagyon üde színfolt ez most a szőlőkben, más szőlők még csak most kezdenek növekedni, más szőlőkön a bogyók, ez pedig már majdnem csipegethető. És hát egyedi zamat, íz, illat világa van a belőle készült bornak, igazi kuriózum, hungarikum szőlőfajtának is tekinthetjük. Talán kerüljünk beljebb a pincébe, és nézzük meg, hogy mi történik a szőlőfürtökkel a szület után. Ez az erjesztőtér, ez a szíve és a lelke a pincének. Itt sok, viszonylag kicsi tartály található, palackozási puffer tartály. Egy adott mennyiséget 1000 litert ebbe beleszivattyúzunk, a már palackozásra előkészített borból, és utána ez gravitációs úton további nyúzások nélkül bekerül ide a töltőbe, a háromfejes töltő, manufakturális jelleggel, és akkor itt áll egy ember, az pakolja alá az üveget, itt egy másik ember a gépi dugózónál alá teszi, és komnyomásra, amit belepéseli a dugót, utána rekeszekbe tesszük a palackokat, és utána a rekeszekben tudjuk elszállítani kiskocsint. Van egy ítélkedés labor, ahol a legfontosabb napi szinten szükséges paramétereket meg tudom méréskelni. Ezek az 1000 literes hordók azok, amik a borvidékre hagyományosan jellemzőek. Ezekben őrződik meg leginkább a szexárdi gyümölcsösség. A szexárdi borok a gyümölcsösségről, simaságról, lágyságról kell szóljanak. Ehhez hosszú ideig kell őket ászokhordóban érlelni, ászkolni. A csokoláta, ezzel a névvel illették a 16. században a legkeresettebb európai élvezeti cikket magyar nyelven, ez pedig a csoki manapság. Semmi más célunk nem volt ezzel a névadással, mint hogy egy igazán keresett élvezeti cikket állítsunk elő, készítsünk el mi is. A csokoláta az egy 100% tiszta merló vörösbor, szexádról a Decsi gyűlőből. Az ízélmény talán nézzük meg mi magunk. Do you know what it means to miss New Orleans and miss it each night and day? I know I'm not wrong, the feeling's getting stronger. A szokásos étsok is jegyeket érzem illagban, ami a merló fűszerességével párosul, és valami tipikus szexárdi egzotikusság van még benne. The longer I stay away, with the musk-covered wines, the tall sugar pines, we're mocking. Kék szőlőfajták vannak, mennyiségi sorrendjében kékfrankos, merló, cabernet franc, cabernet sauvignon, szöjgelt és kadarka, valamint kiegészítő vagy kísérleti fajtaként van még hamburgi muskotáj, turán és néló. A néló és a turán magyar nemesítésű szőlőfajták, nem sokan foglalkoznak velük, hatalmas lehetőségek vannak benne, kutatni kell, ki kell használni azt, amit ezek a fajták itt szexárdi dombokon tudnak.
Nélóból mi rozét készítünk, Csemel pedig vörös About magnolias in June, and soon I'm wishing that I was there. Do you know what it means to miss New Orleans when that's where you left your heart? And there's something more I miss the one I get for. Megtudtad azt, amire kíváncsi voltál. Igen, most már tudom, hogy kerül a szőlőszál a poháramba. Egészségetekre. When that's where you left your heart. And there's something more I miss the one I get for. More than I miss New Orleans.